Köszöntöm nézőinket, önök a Soproni Egyetemi Híradót látják, nézzük fontosabb híreinket röviden. Értékteremtés és hagyomány, tanévzáró ünnepség a Soproni Egyetemen. Bíztató egyeztetések, kínai befektetői delegáció látogatása Sopronban. Fenntarthatóság két keréken, új kerékpárok a Soproni Egyetem dolgozóinak. Ünnepélyes keretek között több száz vendég részvételével zárta tanévét a Soproni Egyetem, amely a faipari mérnöki és kreatívipari kar diploma átadó rendezvénye is volt egyben. Az eseményt megtisztelte jelenlétével dr. Varga Bajusz Veronika, a Kulturális és Innovációs Minisztérium államtitkára, ünnepi beszédet mondott professzor dr. Fábián Attila rektor, professzor dr. Magos Endre dékán és dr. Barca Attila országgyűlési képviselő is. A következő percekben felidézzük a legemlékezetesebb pillanatokat, és betekintést nyújtunk a friss diplomások számára is mérföldkőnek számító ünnepség hangulatába. Szeretettel gratulálok minden friss diplomásnak az elért eredményekhez, és kívánom, hogy elérjék céljaikat, álmaikat. Azt kívánom, folytassák a Sopronban megkezdett utat egészségben és sikerekben. Szüleitek, rokonaitok, barátaitok felnőtt diplomás emberként látnak most viszont benneteket. Legyen az önök diplomája, legyen az önök tudása a biztos alapja annak, az új világnak, amely jobbá, élhetőbbé és fenntarthatóbbá válhat. A Kreatívipari Intézet hallgatói búcsúztatták végzős társaikat. A diplomaosztó előtti estén egy különleges bállal kedveskedtek nekik, ahol hagyományteremtő céllal közösen egy fát is ültettek a botanikus kertbe. Az eseményről készült kisfilmünk megtekinthető YouTube csatornánkon. A Soproni Egyetem meghívására 4 fős kínai befektetői és kutatói delegáció érkezett Sopronba. Az intézmény vezetősége 2 napos programmal várta a vállalatvezetőket, akiket a Sangdongi Erdészeti Akadémia vezető kutatója is elkísért. Az egyetem célja, hogy közösen kutatási, szolgáltatási központot hozzanak létre Sopronban, segítve mind a hazai, mind a kínai faipari vállalatok sikeres együttműködését. A kínai befektetői és kutatói delegáció a sokszínű szakmai programokon megismerte a Soproni Egyetem oktatási, kutatási és innovációs tevékenységét, stratégiai céljait, a fenntarthatóság jegyében tett intézkedéseit és fejlesztési elképzeléseit. Bemutatkozott az egyetem 4 kara, valamint az Erdészeti Tudományos Intézet, hiszen az előkészítő fázisban tartó együttműködés szoros kapcsolatban áll az alapanyagellátás, a tudásmegosztás és a piaci tanácsadás kérdéseivel is. Az egyetemi szakemberekhez vezető vállalatok és szervezetek is csatlakoztak. A Soproni Egyetem életében ez az első olyan mérföldkő, amikor komoly ipari partnerekkel tudtunk tárgyalni, és azokat a partnereket is be tudtuk ebbe vonni, akik Soproni életében nagy jelentőséggel bírnak, így egy SF Cargo, mint egyébként az egyetem egyik legfontosabb stratégiai partnere szintén részt vett, illetve a NIPÜ ZRT-nek a képviseletében az ipari park fejlesztésével foglalkozó partnerünk is jelen volt. A találkozó során hangsúlyos szerepet kaptak a zöld egyetemi technológiák, különösen a fenntartható fa alapú anyagok fejlesztései, a körforgásos gazdasághoz kapcsolódó újítások, valamint a természetközeli erdőgazdálkodással összefüggő tudományos vívmányok is. A delegáció megismerte az egyetem stratégiai céljait, kutatási eredményeit, valamint a start-up ökoszisztémát, melynek fókuszában a fenntarthatóság és a körforgásos gazdaság áll.
A mostani volt az első hivatalos megbeszélése a kínai befektetői csoportnak, amelyet ősszel további egyeztetések követhetnek. A mai nap során előkészítünk egy memorandumot, amiben a tárgyalásoknak az eredményét összefoglaljuk. Ezt követően mind a két fél a saját országában, a saját kormányainak reprezentánsaival megkezdi a tárgyalásokat, és természetesen mi is azt szeretnénk elérni, hogy a magyar kormány támogassa ezt az elképzelést, és ennek eredményeképpen bízunk benne, hogy a következő évben ennek az ipari parknak a fejlesztése, illetve a Soproni Egyetem üzletfejlesztése és innovációs tevékenységének erősítése is megtörténhet. A Soproni Egyetem kész aktívan hozzájárulni a két ország közötti szakmai párbeszédhez, a gazdasági kapcsolatok erősítéséhez és a közös értékteremtéshez. Az egyeztetés az első lépése egy hosszú távú tudásalapú partnerség felé, amely tovább erősítheti a Soproni Egyetem nemzetközi szerepvállalását és fenntartható fejlődési törekvéseit. Modern oktatási térrel bővült a Soproni Egyetem. A közel 3 millió forintos fejlesztés az IKEA Industry Magyarország Kft. Támogatásával valósult meg. A cél a tanulási környezet korszerűsítése és a gyakorlatorientált képzés feltételeinek javítása. Az együttműködés hivatalosan több mint 10 éve tart, hiszen 2014-ben vált hivatalossá, amikor a vállalat és a faipari mérnöki és kreatív ipari kar duális képzési megállapodást írt alá. A cél azóta is közös, ipari szinten is versenyképes tudást nyújtani a hallgatóknak. Az ünnepélyes eseményen professzor dr. Fábián Attila rektor köszöntötte az egybegyűlteket, majd kiemelte az IKEA Industry Magyarország Kft. Támogatása visszajelzés, az egyetem jó úton jár. Minden egyes együttműködési mérföldkő számunkra nagyon-nagyon fontos. Korábbiakban inkább próbáltunk így a szakmai vonalon maradni, tehát inkább, hogy úgy mondjam, a hard topikokkal foglalkoztunk, számolások, tesztelések, de most már látjuk, hogy az alapértékeinknek a közvetítése a diákok és az egyetem felé ugyanolyan fontos. Mik ezek az alapértékek? A fenntarthatóság, az innováció, a minőségi munka, a minőséggel való hozzáállás a munkához, ezek mind olyan üzenetek, amiket szerettünk volna átadni, és ezt is reprezentálja ez a terem, ahol a szépség és a hasznosság találkozik, és egy harmóniában egyesül. Az IKEA nem csak faipari mérnököket, hanem közgazdászokat és más szakembereket is foglalkoztat a Soproni Egyetemről. A partnerség keretében ipari megbízások, kutatások és közös fejlesztések is zajlanak. A Soproni Egyetem életében egy újabb lépést tettünk, amelynek keretében az ipari kapcsolataink továbbfejlődtek. Jelen esetben az IKEA Magyarország Kft. Segítségével az egyetem területén egy úgynevezett IKEA termet hoztunk létre, amely tulajdonképpen az eddigi szakmai együttműködést koronázza meg, hiszen az egyetem az szakembereket biztosítozik a gyáretsége számára, míg a gyárettség különböző ipari megbízásokkal, szakértések felkérésével látja el az egyetemet. A közös munka erősíti Sopron szerepét a hazai és nemzetközi faiparban, és új lehetőségeket teremt a hallgatók számára. 40 új kerékpárral bővült a Soproni Egyetem bringa parkja. Az intézményben zajló nagyszabású RRF SOE DTO projekt keretében már harmadik alkalommal kaptak kétkerekűt az egyetem munkatársai. Magyarország Zöld Egyeteme infrastrukturális fejlesztésekkel, szemléletformáló programokkal és közösségi eseményekkel dolgozik a közösség jól létéért. Az átadón a Soproni Egyetem rektora az őszi egyetemi kerékpártúra időpontját is bejelentette. Új kerékpárok sorakoznak a Botanikus Kert bejáratánál az egyetem matricáival ellátva. Az ünnepélyes átadón professzor dr. Fábián Attila rektor beszédében köszöntötte a pályázat lebonyolításáért felelős munkatársakat, majd balesetmentes közlekedést kívánt minden munkatársnak, akik éltek a lehetőséggel és kerékpárt igényeltek. Az egyetem célja, hogy hosszú távon is megtartsa és továbbfejlessze kerékpáros barát szemléletét, újabb kerékpárok beszerzésével, infrastruktúrális fejlesztésekkel, szemléletformáló programokkal és közösségi eseményekkel.
Mai napon a Soproni Egyetem B épülete előtt a Soproni Egyetem digitális transformációja az oktatásban című projekt keretében 40 darab kerékpárt adtunk át munkatársainknak, mellyel segítjük a munkába való járásukat, illetve az egyetem épületei közötti munkavégzéshez szükséges közlekedésüket. Ezáltal segítjük a fenntarthatóságot, ezzel növeljük a nemzetközi rangsorokban való előbbre jutását a Soproni Egyetemmel. Itt kapcsolódik a mai esemény a projektünkhöz, amellyel a Soproni Egyetem nemzetközi láthatóságának a fokozását segíti. A felsőoktatási intézményt évek óta a zöld egyetem szemlélet határozza meg, ezért is kiemelkedően fontosnak tartják, hogy olyan területeken hívják fel a figyelmet a környezettudatosságra, ahol csak lehet. Sor került már többek között biciklik, biciklitárolók és szervizpontok kialakítására, valamint tudatformáló programok és közösségi kihívások szervezésére. Ezekben a munkatársak is szívesen részt vesznek. Én minden nap biciklivel vagy gyalog járok az egyetemre, végülis nem lakok annyira közel, és nekem ez a lehetőség nagyon jól jött. A régi biciklim az már éppen hanyatlóba volt, és gondolkodtam rajta, hogy valamit be kell szerezni az egyik gyereknek a bicajával járok most, úgyhogy nagyon örültem a lehetőségnek, ez volt a fő oka, hogy én is pályáztam a kerékpárra. Valószínűleg fogom ugyanúgy használni, hogy eddig a régi biciklit, tehát a munkába járásra alapvetően, meg hát Sopron kicsi város, tehát itt azért lehet a biciklit használni, tehát nem kell nagy távolságokat megtenni. A projekt a helyreállítási és ellenálló képességi terv keretében valósul meg az Európai Unió támogatásával, valamint a magyar állam társfinanszírozásával. Az infrastruktúra fejlesztések mellett pedig szeretnék a közösség életét is formálni. A Soproni Egyetem kerékpártúrát szervez a SMAFT Sportegyesület közreműködésével az érdeklődő és kalandvágyó kollégáknak 2025. szeptember 12-én. A Színház és Filmművészeti Egyetem, a Soproni Egyetem és a Nemzeti Színház második alkalommal rendezi meg Sopronban a Nemzetközi Színházi Műhely programot. A nyári alkotótáborban magyar és külföldi színművész hallgatók, neves hazai és nemzetközi oktatók, rendezők dolgoznak együtt a Soproni Egyetemen, amelynek megnyitóját július 2-án tartották a Ligneum rendezvényházban. Énekkel és tánccal telt meg a Ligneum nagyterme egy szerdai délutánon. Színművész hallgatók érkeztek Sopronba, hogy tréningeken, workshopokon és közös alkotásokban részt vegyenek, és új szemléletekkel, tapasztalatokkal gazdagodjanak. Professzor dr. Fábián Attila rektor stábunknak elmondta, mit jelent az esemény az intézménynek. Mindent, mert egy olyan kavalkád érkezett a Soproni Egyetemre, amire azt hiszem régóta vágytunk. Tehát az, hogy itt van a világ Perútól Spanyolországon keresztül azok a színészpalánták, akik majd a jövő színházi kultúráját fogják a maguk országába közvetíteni, szerintem ez mindent is jelent. És az, hogy mindez a Soproni Egyetemen valósulhat meg az SZF-vel együttműködésbe, az egy nagy kihívás is egyben, de egy nagy lehetőség is. Én hiszek abban, hogy a kultúra az békét hoz nekünk, a kultúra beszélgetéseket hoz nekünk, és a kultúra vidámságot hoz nekünk. A Soproni Egyetem egy vidám hely, egy kultúra közvetítő hely, egy társas hely, egy olyan hely, ahol jó lenni, biztonságban érzik magukat a hallgatók és a kollégák is, és ma ez a kis rendezvény, ami megkezdődik, ez az alkotótábor, mindezt megfejeli. Úgyhogy hajrá Sopron! A megnyitón beszédet mondott dr. Sepsi Enikő, az SZF rektora, aki hangsúlyozta, nem csak egy nyári programról van szó, hanem az egyetem nemzetközi stratégiájának szerves részéről. A műhely egyik fő célja, hogy határokon átívelő, nyitott színházi közösséget formáljon. A résztvevők változatos tréningeken dolgozhatnak együtt, amibe beletartoznak külföldi színésztréningek, illetve kortárs fizikai gyakorlatok is. A külföldi csapatokkal utazó tanárok tartottak délelőtt tréningeket, mozgás, hangképzés tréningek voltak, és délután pedig a külföldi és a hazai rendezőhallgatók fognak egy koncepción dolgozni, a Róma és Júlia téma, azzal kapcsolatban egy víziót alkotnak, és hát ez egy hallgatói munka lesz, majd a tábor végén be is mutatják ezeket. A tábor során izgalmas kulturális és közösségi programok is várnak a hallgatókra. Kedves nézőink, a Soproni Egyetem híradóját látták. Műsorainkat és további híreinket keressék az uni.sopron.hu oldalon és YouTube csatornánkon. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, viszontlátásra!